Egyelőre volt idő erre a kis időjárási eszmefuttatásra, hiszen a kirúgással húzódik az idő, amit a nyírkarásziak végeznek. Ugye hát a nyírkarász szempontjából ez a döntetlen sem egy rossz eredmény, ugye egy 0-0 idegenben. Matej, nem is volt ez egy rossz löket, ott a lehetőség, és ott a gólunk, ott a gólunk, Oprea Liviu találatával a fehér gyarmati csapat megszerzi a vezetést a nyírkarász ellen. Matej Sergiu kínálta meg egy lövése, kipattant a kapusról a lövés, és utána érkezett Oprea, aki pedig begurítja a hálóba. Ezzel a fehér gyarmati csapat megszerzi a vezetést. Hölgyeim és uraim, Matej Sergiu lövése után a kipattanó labdát, Oprea Liviu bombázza a hálóba! Fejlődjön a nyírkarász, 1-0! 1-0 tehát a fejlődjön a csapat javára, Oprea találatával. Egyébként igaz, Károly nagyon önzetlen volt, direkt nem ért hozzá, még ugye bele rúghatott volna ő is, és úgy lehetett volna gól, de meghagyta ugye a gólgyárosunknak a gólszerzés örömét. Úgyhogy dicsérjük meg ezért az önzetlenségért, ugye... Mindenféleképpen igaz Károlyt. No, a második félidő itt a széltől támogatva, tehát jól indul. Hiszen... Egyébként a hátvédcsorunk egészen jól működik eddig ezen a mai meccsen. Nikita mesteren irányítja a védelmet, és Docsa, Szántó és Lukács is. Én úgy gondolom, hogy meglehetősen masszívan állják útját eddig a nyírkarászi támadásoknak. Ugye volt egy-két apró bizonytalanság, az elmúlt meccseken tapasztaltunk a hátvédcsorban, és ezt most jó látni, hogy most masszív és stabil. Oprea! Oprea! És ott a gól! Ott a gól! Borne visszatalálatával a fehér gyarmati csapat 2-0 arányban vezet a nyírkarász ellen. Oprea ebben a gólban is benne volt. Hölgyeim és uraim, 1-2. 2-0 tehát ezzel a fehér gyarmati csapat javára. Hölgyeim és uraim! Egy nagyon-nagyon jó indítás után Oprea megpöckölt labdáját, Borne vissza István helyezi el a hálóban! Ezzel fehér gyarmat nyírkarász, 2-0! Hajrá fehér gyarmat! Borne vissza gólja, nagyon-nagyon jól kezdődik tehát a második félidő. Második félidőnek a 7. percében szerezzük tehát a második találatunkat, ezzel 2-0.